Sziasztok! Ez itt újra a Freedom Mike, a Rezumé könnyűzenei podcastje. Visszatérünk az alapokhoz, és foglalkozunk újra egy kicsit a hip-hoppal. Mai vendégeim ugyanis ebből a szénából érkeztek, a nevük pedig Külön Vélemény. Generations were raised in this style. Forever freedom, Mike, just speak your mind. Bring what you learn and take your time. Free words in the microphone, now make it rhyme. Mielőtt belevágnánk azonban, megkérlek, hogy iratkozz fel a csatornára, lájkolj, kommentelj, mert pörgeti az algoritmust, illetve ha támogatnál minket, akkor erre megvan a lehetőséged, a leírásban megtalálod hozzá a linket. Szevasztok, srácok! Sziasztok, hello mindenkinek! Szia, hello, Enzim vagyok, András, ahogy hívni akartok. Általában a vendégek, akiket meghívok magamhoz, velük csinálok egy ilyen, mondjuk úgy, hogy életút interjút. Hogy kezdték el, stb. Úgyhogy hozzátok is igazából ez az első kérdésem, és majd külön-külön mindketten válaszoljátok rá, hogy kerültetek kapcsolatba a hip-hoppal, miért kezdtétek el? 98 tájékán, amikor bejött a mindenki az Animal Cannibals-től, akkor számomra az egy akkora durva dolog volt, hogy láttam, hogy lényegében bárki rappelhet, hogy elkezdtem én is írogatni. Jó, előtte még gyerekként próbálkoztam versekkel, meg ilyen noteszbe a Snoopyról írtam verseket, meg ilyeneket, de amikor ez bejött 98-ba, akkor azt mondtam, hogy jó, figyelj, ez Magyarországon is működhet, a kannibálok révén. Elkezdtünk ugye járni a mikrofonpartitól kezdve a Big Wheel-en át, tudod, az összes létező repbuliba, és akkor azt a mintát láttam, hogy a srácok, tudod, jönnek a szájferek, és akkor rappeljünk, és akkor nyomjuk. És ezek után, miután már elkezdtünk, már egy olyan közeg vett körbe, akkor mondom, tudod mit, megpróbálkozom vele. Aztán nyilván gagyi volt az elején, de meg még a Rocksteady beates időszak is baromi sokat tett rá, nem tudom, megvan-e neked, még Gyeremix, amikor az Estefemen csinálta a Rocksteady Beat című műsor. Az igazság, hogy nekem is ilyen mindenkivel kapcsolatban jött meg először így a kedvem, de én rengetegféle zenét hallgatok, tehát közel sem kizárólag hip-hopot. Egyrészt ugye Fater az nagy rocker volt. Tehát ugye otthon azt hallottam, a Muter zenét meghagyjuk. Hamar kialakult benned, hogy mi az, amit nem szeretnél. Pontosan. Viszont az ismeretségi körömben, leginkább ugye osztálytársak, stb. Tehát a barátaim körében, én voltam az egyetlen, aki érdekelt a hip-hop. Hát amíg nem jött ki a mindenki, azt se tudtam, hogy vannak más magyarul rappelő emberek. Ugyanez. Tehát, így van. Fogalmam nem volt róla. A hiphop.hu-nak akkor még volt egy kezdetleges weboldal, vagy nem tudom, akkor már dübörgötte. Hát én olyan 99-2000 körül csapódtam be ebbe az egészbe, amikor egyébként pont egy osztálytársam, aki nem szerette ugyan a hip-hopot, de mondta, hogy neki van egy másik haverja, nem onnan a suliból, hanem ugye a lakókörnyezetéből, aki viszont szereti a hip-hopot, és van is valami csapat. Találkoztam ezzel a sráccal, és be is léptem az akkori csapatába. Nem mondom, hogy különösebben büszke vagyok rá, de ez a Chillzin volt. Wow. Ugye, hát azt mi kezdtük el így igazából csinálni. Én meg a Dazimmal pacsiztam is, mert Almádiba jártak le, akkor veled is találkoztam. Találkoztunk mi már, igen? Yeah. Mindegy, ez csak egy ilyen kis kitérő volt, hogy ezért nem igazán voltam én otthon a magyar hip. Az én osztálytársaim is teljesen más karakterek voltak. Hány évesek vagytok? Ő az idősebb. Én most leszek 40. Én már a 43-at taposom. Én meg 42 leszek nyáron. Gyakorlatilag ez kb. Ugyanaz a korosztály plusz-minusz 1-2 év. Így van. Szóval az osztálytársak nem is teljesen, akkoriban nagyon működött ez a Buffalo korszak, az elektronikus zene. Most a köcsökcipőre gondolsz? Így van, a Love Parade-től kezdve a Budapest parádén át, tehát ott mindenki erre volt ráfüggve, én nem. Viszont Almádiban folyamatosan olyan figurák jelentek meg, mint amit te is mondtál, akár nyaralás közben, akár mondjuk a kannibálok, ugye a táborokat oda szervezték. Sőt, az összes haverom, aki ott volt, ez konkrétan a hip-hopot szerette, és kazira ment egymásnak, tudod, az időuraitól kezdve minden. Illetve hát az még később, mert először ez a mindenki, ami így megfogott, és így azért belecsöppentem, utána elkezdtünk rappelgetni, írtunk számot az UFO-król. Arról a popformációról, vagy az nem, a földön kívüliekről. Ebben én nem vettem részt, azt
tudsz leszögezni. Nem, még nem És volt. már mentegetőzni. Akkor még nem ismertük egymást. Ha tudtam volna. Akkor részt vettél volna. Tehát összeállt egy ilyen rap csapat, azzal már elindultunk rap jameken, és akkor úgy futottunk össze velük is, akik egy másik csapattal voltak. De egyébként nem volt olyan nagy távolság, tehát ő Veszprém, én Almádi, az cirka 15 kilométer, úgyhogy a családi részről bátyám az, ahogy te is mondod, kőkemény rock oldalról érkezett, tehát a Led Zepp, Guns N' Roses, stb. Meg ugye, tehát ő mai napig gitározik, blues-t, jazz-t játszik, úgyhogy azért onnan megvolt egy kis alap. Ami következett ezután, hogy én is erről az oldalról kezdtem megközelíteni a hip-hopot. Akkor most itt várjunk egy kicsit, és idővonalban érkezünk el ugyanide. Oké. Én Veszprémben lakótelepen nőttem föl, és hozzátok hasonlóan a közvetlen baráti társaságom, akik még mindig nagyon közel állnak hozzám. Egyikőjük sem hallgatott hip-hopot. Én voltam az egyetlen, tehát ez a rút kiskacsa minősítés az meg volt nálam is. Általános iskola környékén már vannak emlékeim, hogy ebbe az irányba terelgetett az élet, de konkrét core memoryt nem tudnék most fölidézni. Gondolom hatással volt rám a televízió, az MTV Raps, az MCM. Én elég korán elkezdtem francia, illetve európai hip-hop irányába terelődni. Az MCM ez mondjuk konkrét emlékem, hogy nagy hatással volt rám. Aztán általános iskolában már úgy jelentkezett nálam, hogy nem okoz nehézséget a rímekben való fogalmazás, de nekem nincs ilyen zenei szuper képességem, tehát a kettőnk közül az enzim a muzikális, én inkább ez a... Igen, ezt a stúdióban mesélted, hogy igen. Mint a Kolács Zsoltinál ugye a Kultusz Digitálban így van, többször elhangzott, hogy például azt a zenét is te csináltad, amire akkor vette föl a, mint mondtam, minimál vélemény? Igen, így van, a kettőnek az ütözete. Szóval én konkrét zenei érzékkel nem gondolom, hogy rendelkezem, én inkább az írás oldalára közelítettem meg mindig a dolgot. Otthon még a 14-5 éves koromban a kazettás magnón kezdtem el fölvenni ilyen gyerekszettel az első trekkeket, szereztem valahonnan egy nagyon tős kis instrumentált, ami így beindította bennem ezt a lirikai vonalat, és akkor azt mutogattam így ismerősi körben, és ahogy középiskolába kerültem, nyilván az új arcok közül valahogy mindig oda sodródtam a hasonló érdeklődésű emberekhez, és akkor így megnyílt egy picit ez a közeg előttem. Először egy veszprémi csapat fogadott magába, akikkel évekig zenéltünk. Befogadtak? Valahogy úgy, megszántak, és... A mentett MC. És valahogy úgy jutottunk el addig, hogy talán 2002-ben a Hip Hop Missionre mi is beadtuk a jelentkezésünket, ugyanúgy, ahogy Enzimék is, az akkori csapatával, és talán... Csapatneveket kérdezhetek? Nálunk Kóner volt, Enziméknél pedig... Szélsőséges eset. És akkor ilyen nevekkel fújt minket össze a szél talán egy zalaegerszegi válogató. Így van. Ahova Bentonnak a szülei vittek el, az egyik csapattársamnak, mert lekéstük a vonatot, úgyhogy szülőket felcsörögtük, hogy légy vigyetek el kocsival az Zalaegerszegre. Igen, ez kellemes találkozás volt, és szerintem utána az következendő fél évben alakult ki az, hogy elkezdtünk összejárni, illetve... Mikor datálható maga a külön vélemény, név, formáció megalakulása? 2004. Én is tudtam rólatok, meg akkoriban is meghallgattam egy-két dalotokat, viszont amire én nagyon rá voltam kattanva abban az időszakban, az leginkább a Raptors volt. Amikor mi elkezdtünk zenélni, 2002 környékén volt az első fellépésünk a Chillzimmel. Én akkor láttam életemben először másik embert a csapatomon kívül, akik magyarul rappelnek. Tehát gyakorlatilag az első underground csapat, amit láttam, az volt egy ilyen Cannabis nevű formáció, a Norikával kiegészülve, és volt a Raptors. Amint a Raptors fellépett a színpadra, gatya. Ez meg mi a fasz? Ők nagyon jó show-t tudtak csinálni. De ezelőtt nem is jártál sem erre bulikba. Nem. Figyelj, voltál te akkor? Lehet, hogy pont túl fiatal, nem? Pont 18. 2000-ben vagy 2001-ben ismertem meg az RPA-kat, a Dazimot meg ugye a Paradet, és pont ez a fellépés vezetett minket egyébként a Kolács Zsoltihoz akkor. Mert a Raptorsékkal nem tudtam beszélni, viszont a másik csapattal, a Cannabis-szel, de főleg Origivel, az egyik taggal, baromi jót beszélgettünk, beszélt a szubkultúráról, mert nyilván ő egyébként nálam idősebb, és sokkal régebb óta benne volt ebben az egészben. Így nagyon sok mindent tőle tudtam meg, hogy mik vannak, milyen lehetőségek
lehetőségek vannak, hol lehet utána nézni, hogy mikor lesz buli, vagy ilyesmi. Iszogattunk, beszélgettünk, és hát nyilván ez nekem egy ilyen hülye szokásom, hogyha találkozok mással, aki reppel, énekel, vagy akármi és szimpi, akkor rögtön feldobom, hogy akár csinálhatnánk is valami közöset. De egyébként olyan jó, hogy volt egy ilyen karakter az életedben, aki mondjuk így belevitt a dologba. Mert Képbehozott. Így van, így ezt egyénileg A másik nálam ilyen a Surda, gondolom ismeritek. Vele már jóval később, akkor már bőven ment a Chilzin meg minden. A Cornerben találkoztam, ami annó még a Nagyvárad téren volt, azóta az a hely már nem létezik, mert oda került a Közszolgálati Egyetem. Voltak rebulik, nem? Igen. Még egy MC Gőz fellépés volt, még arra is emlékszem. Hát a buli, ahol mi találkoztunk, ott ugye felléptem én, fellépett a Surda Giza páros, egy Spike nevű srác, aki előző este felhívott, hogy Boci, nem tud jönni a background MC-m, megtennéd, hogy duplázol? Mondom, akár, de nem ismerem a dalot. Gyorsan megtanultad. Úgyhogy akkor már ugye volt net mindenkinél, tehát így átdobta nekem gyorsan MP3-ba. Hát mondom, hogy a legjobb volt, de egyébként nem lett rossz. De ott is fellépett például Artos Csabi, Gőz is ott volt. Szerintem kajak ugyanaz a buli volt. Nekem is megvan. Meg nem tudom, volt még több csapat, tehát legalább 10 fellépő volt összességében. Tehát mentünk már el egymás mellett. Tudja, hogy valószínűleg igen. Tehát azért ez bár elég színes, de nem túl nagy szubkultúra. Igen. Tehát... Pláne akkor még. Viszont hát akkoriban robbant be maga az internetnek a könnyebben elérhetősége. Webtárcsázós formájában. Így van. Hát a jobbaknál azért már ISD-n volt. Volt már vagy 2 megásnak is. A hiphop.hu-ron mindenki hozzáfért, és ott mentek a nagy kommentháborúk. De mekkora közösségi felület volt annak idején? Mindenki ez, tehát a .hu bulik, ugye, amik aztán szépen kinőttek. És ott lettem jóba például Tom D-vel, ugye, aki a Repnet.hu-t csinálta, a Plus Side, stb. Mert a másik egyébként, amire rákattantam, az nekem ez a szolnoki vonal. Tehát főleg ugye a Dynastia, Click, Flagmadox, az nekem nagyon adta. Mert már akkor is ugye hallgattam regit, szerettem a popból is jó néhány előadót, ezért nekem a mai napig egyébként fontos, tehát hogyha csinálok egy dalt, akkor lehetőleg a refrénje, ha csak nem olyan, mint a Konyec, amit meséltem, akkor viszont énekes legyen. Tehát nekem fontos az, hogy a refrén az elragadjon, és akkor is, amikor valaki más dalát hallgatom, tehát amikor szórakozás céljából hallgatok zenét. Na mindegy, ez a műsor nem rólam szól, úgyhogy ti beszéljetek. Tehát ott tartottunk, hogy a 2002-es Hip Hop Mission-ön és itt csatolnék vissza, hogy itt egy kis időzavarba kerültem, mert ahogy kimondtam, hogy 2004, és hogyan alakult a külön vélemény, rájöttem, hogy az volt a Hip Hop Mission. Ez a Mission volt. És a 2002-es az meg DJ volt talán? Nem, Mikrofonmánia. Mikrofonmánia volt. Volt a versenynek a neve, és a Rádió DJ nevű rádión volt az Animal Cannibals-nek akkor egy műsora, és akkor oda lehetett beküldeni pályaműveket, tehát számokat, zenéket. Ugye ez a Fila Rap Jam utóélet. Igen, tudom, igen. Akkor már képben voltam. És ott tudtál szavazgatni élőben, vagy hát a hallgatók szavaztak SMS-sel, hogy kijusson tovább az aktuális 3-asból. Sokat beszélgettünk abban az időben, és tényleg azt tudom mondani, hogy egymásra találtunk. Ezt később leképeztük egy EP címében is, a Kis szobában címmel, ahol az rengeteg beszélgetés meg dalötlet mi egymás megszületett. Az első dalt követte a második, ami már külön vélemény néven született meg, mert úgy döntöttünk, hogy akkor dolgozunk tovább együtt. És ahogy így lábjegyzetbe hagyj jegyezzem meg, kiröhögsz az ufók miatt, de az első közös számunk az a szellemekről szól. Nekem. Annak kapcsán jötted el. Jó, emlékszem arra a könyvre a szobádban, igen. Így van. Ami megindított azt a beszélgetést. Természet feletti dolog. Így van. Na, akkor nagyjából 2004-nek mondható az, amikor megalakult a külön vélemény. Mi jött ezután? Elindultunk a versenyen, beszavaztak, tovább jutottunk, és akkor a Budapest Park, vagy nem Zöld Park. Zöld Park. Ott volt egy ilyen döntő, felléptünk, azt megnyerte ugye a Fluor, és akkor ott mi harmadikok lettünk, és akkor egy ruhacsomagot kaptunk talán díjként, aztán összeveszett a céggel a kannibálok, és ahelyett inkább klippet ajánlottak fel. Aha, az nekem egy nagy emlék, nem a buliman, azon nem vettem részt, viszont utána volt talán az egyik utolsó, egész évben utolsó Budapest parádé, ahol volt ugye hip-hop kamion, ott mi nyertes, fel is lépett a Flór is, meg a VSOP is ott. Mi is ott voltunk, és akkor ezzel meg is válaszoltuk a kérdést, hogy valóban a második helyzet a VSOP lett. De nekem egyébként furcsa, hogy a VSOP miért indult egy ilyen versenyen? Ott ezt sokan pedzegették, de ha belegondolsz, a Tiba Nation is indult, illetve
illetve akkor mondjuk nem tudom milyen néven pörögtek, de akkor már Atibáék azért nevek voltak. Akármilyen néven is futottak akkor, ők akkor is undergroundnak számítottak, míg mondjuk a VSOP az ugye főleg a Box-tól, de bár ugye nekik a Cocktail is megjelent CD-n, hivatalos kiadásként, nem tudom melyik kiadónál, de ugye hivatalos kiadásként, aztán jött a képbe ugye hozzájuk a Moha. Bár nem értek el olyan extra nagy sikert más pop előadókhoz képest, de akkor is ott voltak a tévében, ott voltak a rádióban, bementél egy médiamákba, Electroworldbe, vagy bárhova, ahol lehetett CD-ket venni, akkor ott volt a VSOP lemeze. Tehát... Stimmt, ebbe igazad van, mert ez mondjuk olyan, mintha egy árral szemben is ott elindult volna, ami mondjuk... De ők meg szerintem pont a két kategória között vannak. Tehát őket nem sorolnám teljesen az undergroundba, stílusilag igen, viszont ők is azért, de ők nyertek valamit, nem? Tehát ők azért lettek kiadott lemezük, vagy nem? Még sokkal korábban. Egy Rap Jam-en? Valamelyik Rap Jam. Szerintem igen, valamelyik Fila Rap Jam-en voltak szerintem ők győztesek. És ezért is lett aztán ismert. Ugye a Keverjük a Betonttal. Mekkora zene volt. Meg a Napfény, imádtam. Hol is járunk most évben? 2004 volt, amikor beadtuk a dalt, és 2005 talán mire végigment talán ez az egész igen, folyamat. tehát ugye a utolsó parádé, hip-hop kamion, így stb. Így van. Ott ugye ti is fölléptetek. Így van, és egy videóklip volt még annak a folyamánya, hogy az egyik szponzor visszalépett talán a fölajánlott nyereménytől, aminek mi rendkívül örültünk, hiszen azt akartunk volna inkább, mint... Hát akkor még nehezebb volt mondjuk otthon előállítani egy videóklipet. Mert most előkapod akár a telódat, vagy ha van egy kis félretett pénzed, 2 kilóért veszel már egy relatíve normális gépet, esetleg még egy 100-asért hozzá egy jobbit, és akkor már tudsz valamit csinálni. És nyilván annak idején az jellemző volt, ezek kapcsán készült videóklippek bekerültek a zenetévékbe, a hazai zenetévékbe. Még vittem be Betakazina a Z Plus-ba az első klippemet 2004-ben. Akkor nálunk is mi is így kerültünk be a Viva Hip műsorokban, meg ilyen-olyan, talán még néha egyéb műsorokban is lejátszották az első klippünket, aminek Útinfón volt a címe. És ebben az időszakban... hallgattam vonaton idefele. Nem mai csirke. Igen. Beszéljünk arról, hogy milyen kiadványaitok voltak, azok hogy jelentek meg, jelenleg hol érhetik el például a nézők, hallgatók. Főként a YouTube-on. Szerintem csak oda vannak feltöltve. Ezt majd orvosoljuk. Igen. Hiányos a készlet, de egyébként ott igen. Illetve hát fizikai példányban meg lehetett vásárolni még anna az objektívet. Kössük időponthoz, Léci, az egyik az objektív, az újabb. Az újabb, az a 2013-as, tehát a kronológiai sorrendben haladunk, akkor az első ilyen összeállított anyag az a kis szobában kislemez volt, ami még a hip-hop-pontus időszak volt, tehát nem voltak streaming szolgáltatók, úgyhogy ilyen tárhely feltöltős és onnan szabadon letölthetős megjelenés volt. Talán 7 dal szerepelt rajta, az első közös számunktól elkezdve az akkori éppen aktuális. Ez melyiken volt, amiben a nyárról rappeltek? Enzimnek van egy olyan szövegrésze, hogy a hideg dolgokat szereti, a fagyit meg a sört. A lényeg, ez volt. Igen, az a strandpapucs, az már az objektíven szerepelt. Sláger, igen. Talán az volt az első dal, amit összedobtunk az objektívre. Akkor még nem biztos, hogy kinézett, hogy album formálódik belőle, de abból aztán csináltunk egy klippet még az album megjelenése előtt. De ez a kis szobában az időszak volt, félig kérdezem tőled is, mert nem vagyok képbe az időrendben, de hogy amikor a Pixihez jártunk felvenni, igaz? Tehát akkor jött ki a Veszprém City All Stars is, igaz? Így van. Talán az volt az egyik legaktívabb időszakunk, igen. Utána meg lecsendesedett valahogy a dolog. De attól még úgy gondoltuk, hogy csinálni kéne valamit, mert szeretnénk, ezért jött az objektív. Így van. Az néhány év távlatából készült, de... Mint mondtad, 2013 az objektív? Akkor lett közzétéve, így van. Akkor öltött fizikai formát, lemez CD formájában. Utána jött a szünet? Utána még csináltunk néhány dolgot, ugye akkor volt a Szupával a közös Superstition-nel egy közös szám, ami lemezen kívül született, a single kategóriába esik, az Ego címet viselte. Néhány közreműködés volt még utána, nem is olyan, nem olyan kevés, mert volt néhány jó pár, hát az összes ilyet azt szerintem playlistként felraktam, vagy valahogyan belinkeltem. Mint közreműködés, igen. Folyamatosan mentek, azok nem álltak meg. Az önálló megjelenések voltak azok. Az lassult le, igen. Az lelassult, így van. Hát aztán a háttérben ugye
ugye akkor már olyan helyzetbe kerültünk, hogy családalapítás, mi egymás, egy kis előrenézés és a jövőbe biztosítás. Én elköltöztem időközben Veszprémből, építkeztünk, nagyon sok energiát kivett mindez, és amikor lenyugodtak, leülepedtek ezek a dolgok, akkor került sor arra, hogy újra tudjunk a hobbival foglalkozni. Tehát amikor mondjuk az egy nap visszatért a 24 órás keretbe, akkor már lehetett az időgazdálkodásról ilyen formában beszélni. És mit várhatunk tőletek? Mert ugye mi úgy ismerkedtünk, mármint, hogy oké, biztos, hogy találkoztunk régen. ezt leszögezhetjük. De úgy kerültünk ehhez az asztalhoz. De úgy kerültetek ehhez az asztalhoz, hogy mi ugye összefutottunk a Kollát Zsoltinál, ahol akkor éppen te, illetve a Minimál Csabi vettetek fel egy közös tracket, aminek az Enzim csinálta egyébként a zenéjét. Erről egyébként nem beszéltünk annyira részletesen akkor és ott, illetve most a műsor előtt sem. Úgy tűnt, mintha készülgetnétek valamire, akár egy közös projektre a Minimálos srácokkal, amúgy ők is jönnek, nyugi. Tegyétek tisztában nekem ezt a dolgot, mert most össze-vissza beszéltem, úgyhogy most... Hát inkább az előszeléről beszélgetnék. Én ezúton is kiemelném, meg köszönetet mondok Dafcsinak, akinek szerintem nagyon nagy szerepe van abban, hogy mi újra elkezdtünk aktívabban foglalkozni a zenével. Néhány évvel ezelőtt volt egy ilyen posztja Facebookon, hogy kár, hogy eltűntek már azok a régi zenék, amit a Minimál, illetve a Külön Vélemény nyomatott, és a reakciókból úgy tűnt, hogy néhányan azért hiányolják ezt valóban a közegből, és akkor így jött az, hogy elkezdtünk beszélgetni a Dafcsival, hogy mi lenne, ha csinálnánk egy közöset, és akkor a mi lenne hából az lett, hogy azon is ötleteltünk, hogy kit még abból az időszakból, illetve ki tudnánk elképzelni magunk mellett egy trackben. Többek között a Minimálék is ebbe a kategóriába estek, és akkor így... De ti velük már régebben is egy ilyen szorosabb kapcsolatot ápoltatok, vagy egyszerűen csak jó haverok voltak régről? Sevi azt tartotta a kapcsolatot. Igen, én nagyon jó kapcsolatban voltam velük korábbról is. Egy közös dalunk volt még Toma barátunknak a lemezén, de egyébként Külön Vélemény és Minimál még nem dolgoztunk együtt így ilyen néven, csak közreműködőként fújt össze minket a szél, de ettől függetlenül meg nagyon jó kapcsolatot ápolunk velük a mai napig, de kellett Dafcsi ahhoz, hogy ez így egy mederbe terelődjön. Ha már így a közös helyre terelődtünk, akkor az a beszélgetés, az a messenger beszélgetés az azóta is élő, és oda folyamatosan dobálunk be új dalötleteket. Annak az eredménye az, amivel te is találkoztál, hogy volt egy beat, egy Enzim beat, amire a Csabi és én haraptunk csak rá, hogy lenne rá szövegünk, akkor eldöntöttük, hogy... Mi meg a Dafcsival egy másikat választottunk, úgyhogy nem tudom, megfigyelte, de egyébként ezért van a dalban két külön instru, van egy váltás közösbe, és akkor... Az, amit most vettek fel? Nem, most két külön dologról beszélünk. Ja. A Dafcsi által kezdeményezett közös trackhez lett egy videóklip, Tét nélkül címmel, amiben egyébként Dafcsi mellett a Minimál, P, Toma és mi ketten külön véleményként szereplünk. A videóját Enzim szerkesztette, és fölkerült a YouTube-ra másfél évvel ezelőtt nagyjából. Tehát az volt így az első lépés, hogy esetleg a nyilvánosság hallhatta újra a Külön Véleményt, és akkor ezt folytattuk még további ötletekkel, azaz a track, aminek te voltál a felvételének szemtanúja. Abban már csak ketten rappelnénk a Minimál Csabival, aztán majd még az utómunkák folynak. Következő lépés? Tehát például számíthatnak-e a hallgatók mondjuk legalább egy kisebb lemezre? Nem tudom, megéri már lemezt csinálni, hogy még? Figyelj, szerintem itt szó sincs arról, hogy valakinek megéri-e vagy nem. Nem pénzügyileg gondolom. Én sem arra gondolok. Különböző előadók, különböző emberek vannak, akik valahogy szoktak alkotni. Van, aki esküszik arra, hogy inkább single trackeket tol ki. Például Fortress erre tök jó példa. Ez a tendencia, így van. Tehát ez a trend, de én például, ha valamit csinálok, akkor én szeretek egy kerek egész projektet lerakni az asztalra. Tehát nem feltétlenül kell, hogy legyen rajta 20 dal, és másfél órás legyen a történet. Mindenképp csomagokban de mindenképp legyen egy kis pak. Azért kérdezem, tehát, hogy a megérje, hogy az emberek figyelmét képesek vagyunk annyira egy albumnyi ideig elterelni, vagy maradt még az embereknek annyi ideje, hogy egy albumot végig zongorázzal. Valószínűleg azért rakják fel dalonként, mert ennyit visel el az ember, meghallgatom a dalt, jó, újra és újra és újra játszom, de hogyha oda rakok elét 20-at, akkor ez valószínűleg nem fog akkorát menni. Nálam ez teljes mértékben hangulatfüggő. Van, amikor egy dalra vagyok kíváncsi egy adott lemezről, például amit mostanában nagyon sokat pörgetek, az a Punani Masszívnak a Nem
Ébredjen fel albuma. Arról van, hogy csak egy-két dalt hallgatok meg, hogyha meg olyanon van, akkor meg megy körbe-körbe az album. Őszintén bevallom, nem vagyok tisztában a trendekkel. Sosem érdekelt. A saját részemről mindig úgy voltam ezzel, hogy amihez kedvem van, azt csinálom. Ez az egészséges, ez lenne az egészséges. Nálunk is valószínűleg majd az elválik, hogy milyen koncepciónak megfelelően, de az, hogy aktívabbak leszünk, az bizonyos. Aztán, hogy milyen formában fogjuk közzétenni, meg milyen ütemezéssel, lesz-e egy csomagban megjelenés, vagy csak folyamatos, amennyire időnk engedi, az meg majd elválik menet közben. Nyilván nem fogunk tudni 0-24-ben zenére koncentrálni, bármennyire is szeretnénk, nem ilyen életet élünk, de az, ahogy időnk engedi, az majd alapvetően befolyásolja, hogy milyen irányba tereljük a megjelenést. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek, elfogadtátok a meghívást. Őszintén bízom benne, hogy amiről műsor elején beszéltünk, azt össze tudjuk hozni. Szerintem egy nagyon jó kis dolog lenne. Direkt fogalmazok ilyen árnyaltan. Köszönjük a meghívást. Köszönjük. Nektek pedig köszönjük, hogy velünk tartottatok. A videóra, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára. Ha pedig támogatnátok a munkásságunkat, akkor a Donabli linket szintén megtaláljátok a leírásban. Ne feledjétek, szabad a mikrofon. Szevasztok! Sziasztok! Sziasztok! Generations were raised in the South, forever free the mic, just speak your mind. Bring what you learned and take your time. Free words in the microphone, now make it rhyme.